Újra együtt köszöntök mindenkit ebben az évben, 2023-ban utoljára. 2 hete már beharangoztam, most csak ráerősítek arra, hogy a közeljövőben sok nézőnk és hallgatónk kérésének eleget téve egy teljes podcast hozban válaszolok az önöktől kapott kérdésekre, amelyek elsősorban ezzel a podcasttel, de az sem baj, ha mással kapcsolatosak. Már az elmúlt 2 hétben is jó sok kérdés érkezett, köszönjük is őket, és bár eredetileg a kérdések beküldésének határideje a mai nappal lejár, de mert sokan csak mostanában szereztek tudomást erről a lehetőségről, rendben van, 2 napot még ráhúzunk az eredeti határidőre, azaz december 30-áig, tehát most szombat estig még küldhetnek kérdéseket nekem az alábbi e-mail címre studio@friderikus.hu. És akkor most jöjjön kis előzetes a mai beszélgetésből. Nem egész 4 héttel ezután, a beavatkozás után történt a stroke. És az egy ilyen ősi mondás az orvostudományban, hogyha egy invazív beavatkozás után 6 héten belül ilyen vérrögösödés, szövődmény keletkezik, akkor az a 2 összefügg egymással. Amikor kijött, akkor utána nem pihent, hanem a 6. nap már nem tudom, mentél forgatni, vagy játszani. Szóval itt ilyen sok kicsi dolog. Na de értem a sok kicsi dolgot, de történt vagy nem történt ön vagy önök szerint műhiba? Ezt nem műhibának hívják. Hanem? Szövődménynek hívják. Arról viszont nem tehet egy orvos, ugye? Ha jól értem. De mégis volt önökben valami kétség, legalábbis a cikkben te valami olyasmit mondtál, hogy azért nem vagy biztos abban, hogy előáll ez a helyzet, ha ez a beavatkozás nem történik meg korábban. Nem mondok semmit. Az ember életében olykor előfordul, ha nem is gyakran, hogy a sors egyik pillanatról a másikra új fordulatot vesz. Kulka Jánossal is ez történt. A stroke-nál, szakszerűbben az agyi érkatasztrófánál, másképpen az agyvérzésnél kegyetlenebb sorsfordító váratlanság aligha létezik. Mindez 7,5 éve volt. A betegség nyomán korlátozottá lett Kulka János beszéd- és mozgásképessége, bár a sokféle elvesztett tudás egy részét mára visszanyerte, így olykor feltűnik egy-egy filmben, az egyikben kifejezetten a mai önmagára szabott főszerepben is, de betegsége óta játszott már színpadi produkcióban, tavaly ősszel pedig egy lemeznyi új lírai sanzonnal jelentkezett. Ugyan évtizedek óta szem előtt van ő, a talán utolsó színművész sztárjaink egyike, akivel kapcsolatban nekem azért feltűnt, hogy már felnőttként, de még a betegsége előtt is többször nyilatkozott krónikus gyerek és kamaszkori szeretet és figyelem hiányáról. És hasonló hiányérzetéről beszél mostani életszakaszában is, amikor a betegsége állapota erre rátett még egy lapáttal, elzárva előle pályájának nagy részét, ami természetesen sok apró munkával épített fel. Kulka manapság szemmel láthatóan csalódott és elégedetlen, az egyik augusztusi vele készült újságinterjúban így fakadt ki. Elkoptak, elfelejtettek. Azok, akiknek éveken át segítettem, akiket támogattam, ahol jótékonyságból fölléptem, mind-mind elfelejtettek. Számukra nem vagyok, szégyellem magam. A falakon kívül durva a világ. Aki az utcán kedves volt, most elfordul. Nem köszönnek rám, mint régen, rossz ez. Változott a világ. Durvák az emberek, talán félnek. Sok a baj. Háború, infláció, szörnyű. És én ebben a világban már sokkal rosszabbul érzem magam. De ha elfelejtettek, az se baj. Elfogadom, nyugodt vagyok. Eddig az idézet. Kulka János mellett azonban végig kitartott, mind a mai napig is életének meghatározó része, alapegysége a nővére, a neves patológus professzorrá lett Kulka Janina. Ma a Kulka testvérekkel, Kulka Jánossal és Kulka Janinával beszélgetek. Az érdekes, hogy így együtt benneteket, önöket látni nem nagyon lehet. Titokban. Titokban. Én szerintem nagyon jó testvérek Ketten vagyunk. vannak. Ketten. Itt úgy kezdődik minden műsor, nem mintha nem ismernék, hogy röviden elmondom a vendégek életrajzát. Szoktam mondani ahhoz képest, hogy aztán nézőink tudják hova tenni majd a későbbi válaszokat, de ez csak egy mondás, alapvetően a forma kedvéért. Szóval, Kulka Janina.
1957-ben született Budapesten, apja Kulka Frigyes, európai hírű mellkassebész, tüdőgyógyász, egyetemi tanár volt, akiről nemrégiben utcát neveztek el Szegeden. Anyja, Kulka Eszter származása miatt nem mehetett egyetemre, így előbb statisztikusként dolgozott, majd a Magyar Televízió első kísérleti adásaiban bemondónő volt. Színházi dramaturgként folytatta, később könyvtárosként megírta a Szegedi Színház történetét, idősebb korában pedig fordítóként tevékenykedett. Mivel apjuk 1959 és 78 között Szegeden az egyes számú sebészeti klinika professzora volt, a család ebben a 19 évben Szegeden élt. Miután 1976-ban a szegedi Ságvári Endre Gyakorló Gimnáziumban érettségizett, summa cum laude minősítéssel elvégezte az Orvostudományi Egyetemet. 1986-ban szakvizsgázott patológusként, kerek 40 éven át a Semmelweis Egyetem 2. számú patológiai intézetében dolgozott. A Nemzetközi Patológiai Akadémia magyar divíziójának elnöke, az Európai Patológus Társaság titkára, a Magyar Szenológiai Társaság vezetőségi tagja. Mi a szenológia? Az emlőgyógyászat komplex. És maga annak a specialistája, ugye? Patológusként. Patológusként, igen. Miután egyetemi tanárként tavaly nyugdíjba ment, önkéntes segítőként minden héten egy napot egykori intézetében tölt, de jelenleg is patológusként szövettani diagnosztikus munkát végez egy budapesti kórházban. Angolul és franciául beszél, elvált 2 felnőtt lánya közül az egyik aneszteziológus intenzív terápiás szakorvos, a másik filmes berendezőként dolgozik, ugyancsak felnőtt fia tudományfilozófus, tudománytörténész diplomával, a Turbine nevű startupként indult, ma már Európában is ismert cégnél dolgozik. Számos kitüntetésé közül a fontosabbak: 2-szer volt a Semmelweis Egyetem kiváló oktatója, de volt az év orvosa, neki ítélték a Magyar Patológusok Társasága Baló József emlékérmét, valamint a Magyar Onkológus Társaság Krompecher Ödön emlékérmét. Mindent elmondtam, megfelel a valóságnak? Most jön Kulka János. Budapesten született 1958-ban, 65 éves, akárcsak nővére, Kulka János is a szegedi Ságvári Endre Gimnáziumban érettségizett. A Színház és Filmművészeti Főiskolára rögtön felvették, ahol Kazimír Károly osztályába került, a többi közt Balog Erika, Bubik István, Forgács Péter, Ince József, Kubik Anna és Lang Györgyi voltak az osztálytársai. A főiskola elvégzése után 1981-ben előbb a Pécsi Nemzeti Színházhoz, majd 85-ben a kaposvári Csíky Gergely Színházhoz szerződött. A szakmailag is igen sokra tartott színpadi alakításai ellenére az első magyar tévés szappanopera a Szomszédok Magenheim Ádámja révén lett országosan ismert. 12 éven át alakította a Mentőorvost a sorozatban. 1993-tól a budapesti Radnóti Színház tagja lett, majd 2003 és 2013 között a Nemzeti Színház művészeként megannyi emlékezetes szerepben lehetett látni. 2013-ban a Katona József Színházba szerződött át, ahol betegsége időszakáig játszott. Eddigi pályafutása során összesen 26 játékfilmben és 17 tévéfilmben szerepelt, színházban 47 szerepet és főszerepet alakított. Kossuth és Jászai Mari díjas érdemes és kiváló művész, a Halhatatlanok Társulatának örökös tagja. 2016 áprilisában súlyos sztrókkal vitték kórházba, ahol életmentő műtétet hajtottak végre rajta. A betegség következtében elfelejtett angolul és franciául, mozgásának visszanyerésében gyógytornász, beszédének javításában logopédus segítette. 2018 májusában bejelentette visszavonulását a színészi szakmától. Aztán persze nem így alakult, de erről majd beszélgetünk. Ez is rendben volt? Rendben volt. Na most, ha minden adat stimmelt, akkor most bejelentkeznek támogatóink, és aztán rögtön elkezdjük. A műsor támogatója a Nissan magyarországi forgalmazója, a Grand Automotive Central Europe Kft. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. A mai podcastben Kulka Jánossal és testvérével, Kulka Janinával beszélgetek. Hogy valahol az elején kezdjük, 7,5 éve, 2016. április 12-én. Janina, hogyan szerzett tudomást az öccsével történtekről, és mi volt az első gondolata, amikor hallotta a hírt? Matyasovszki Bence hívott föl, azt mondta, ne ijedj meg. És akkor tudtam, hogy valami óriási baj van. Akkor már Jánost vitték a mentők a Honvéd kórházba.
Akkor beültem az autóba, én is, hogy beültünk az autóba, és rohantunk a kórházba, ahol ő a CT-re várt, feküdt a hordágyon, és viccelt. Tehát magánál volt és viccelt? Magánál volt és röhögött. Azon röhögött, hogy nem tud beszélni. Rémisztő volt az egész. És amikor megismerte az első leleteket, akkor bizakodóbb volt, vagy inkább realistaként kezelte János állapotát? Én meg voltam róla győződve, hogy meg fog gyógyulni. Mert azt gondoltam, hogy a színészeknek az agya az máshogy van összerakva, mint a civil emberé. Ez volt a fejembe egyrészt, másrészt nagyon sokáig direkt nem akartam megnézni a leleteit. Miért? Mert nem akartam tudni. Azt akartam tudni, hogy bármi történt, meggyógyul. János, te hogyan és mikor szembesültél azzal, hogy mi történt veled? Ilyen kapu, kék ég, jövök Eszter, jövök. Annyira jó volt, megnyugodtam. Majdnem meghaltam, tényleg. Halványan emlékszem, mondtam neked. Azt mesélted, hogy fölülről láttad. Igen. Magad. Ez a tudatnak a homályja, azt gondolom, ami ettől a stroke-tól alakult ki. Utána, amikor eszmélsz, tehát a beavatkozások után eszmélsz, akkor van-e és mi az első gondolatod? Kiabáltam. Kivel és miért? Mindenkivel. Káromkodtam. Ez a tehetetlenség, ez jön ki, és nincs gátlás. Megkönnyebbültem, tényleg. Megkönnyebbültél mitől? Mindentől. Halványan emlékszem. Színház. Beugrottak. Halványan emlékszem, tényleg. Ön orvosként beavatkozott olyan értelemben, hogy mondjuk tartotta a kollégákkal a kapcsolatot, és próbálta az állapotáról folymást nyilván információkat szerezni? Hát persze, nagyon sokat voltam benne a kórházban. Az a baj, hogy én is nagyon megrendültem akkor, és így én sem pontosan nem emlékszem. Tehát erre emlékszem, hogy Honvéd kórházból mentővel amerikai út, és az amerikai úton végezték el ezt a vérrög eltávolítást, abból az agyi érből, ami elzáródott, és ahhoz elaltatták. Ugye ilyen esetekben úgy tartja legalábbis a szakirodalom, hogy minél hamarabb, minél minőségi módon kell beavatkozni. Itt mondjuk a szakmai optimumnak megfelelően történtek a dolgok? Budapesten van egy nagyon jól szervezett stroke ellátás, és a lakóhelyhez képest legközelebbi stroke centrumba kerül a beteg. Azt hiszem 4 órán belül kell ugye bekerülni és ellátni a beteget. Igen. Ez esetben ez belül volt? Kritikus. Pont belül volt. Az idő előre haladtával föl sem merült önökben esetleg az, hogy valamiféle esetleg külföldi specialistát keresnek, aki kifejezetten ennek a betegségnek a gyógyítója? Lehet, hogy fölmerült, vagy elhangzott ez, de mivel afáziás lett, tehát nem tudott beszélni, és az is kiderült, hogy az idegen nyelvek, amiket csodálatosan, tökéletesen beszélt, azokat is elfelejtette, akkor az egy sokkal nehezebb helyzet, hogyha egy idegen nyelvi környezetben kellene kommunikálnia, vagy kellene elmondani azt, hogy van, mi fáj, milyen panasza van. Mennyire voltál te türelmes, vagy nehéz beteg? Nagyon türelmes voltam. De tényleg. Azt kérdezted bárkitől is, hogy mondjuk a betegség lefolyása és a rehabilitáció sikeressége után van esélyed folytatni a színészi pályát? Egykedvű lettem. Megnyugodtam, tényleg. Ez a megnyugvás, ez többször hangoztatott, korábbi interjúkban is olvastam. Mihez képest nyugodtál meg? Előtte zaklatott voltál lelkileg, vagy szóval miért mondod azt, hogy megnyugodtál? Nagyon sokat játszottam. Minden nap nemzeti. És katona, rettegtem a szöveg. Szörnyű volt. A szövegtudás. Szörnyű volt. Népellensége, Faust, itt, 5:30. Godó. Szörnyű volt. Emlékszel? Emlékszel a Godó? A Godóra várva, hogy ott 10 percig kellett egy teljesen
egy elképesztő szöveget És mondanak. Egyedül van csak, és szinte és monologizál, igen, emlékszem, igen. hogyne. És úgy Annyira gondolod, jó hogy volt. agyilag ezek téged nagyon megterheltek? 55 éves voltam, ilyen furcsa, ilyen tudom a szövegemet. Gyakran rátört ez a Igen. bizonytalanság. Pontosan. Arra emlékszel-e, hogy a betegséged után hol néztél először tükörbe, és kinézett vissza? 5 hete a kórházban, amerikai úton kijöttem, szegény Janina ápolt. Egyszer csak a tükörbe néztem, idegen vagyok, nagyon-nagyon. Ez vagyok. Ez. Janináékhoz került először, amikor a kórházból kijön? Nem. Ha én költöztem oda hozzá. Ja. 1 hónapra. 3 hónap, és a végén azt mondta, ültünk az asztalnál, azt mondta, te, most már váljunk el. De egymás agyára mentek egy idő után. Nem, egyáltalán nem, csak elege lett ebből, mindig egyedül élt. Egy újságinterjúban én legalábbis úgy vettem észre, mintha lett volna egy elég talányos megjegyzés János részéről. Nevezetesen ebből azt lehetett kihallani, hogy mintha János sztrókja nem a semmiből jött volna elő, mert egyfelől igen a fáradtság, az is benne van, de mintha egy korábbi terápia vagy beavatkozás következménye is lett volna ez. Elmondaná, hogy mi történt? Fájt a hasa, és akkor mondtam, hogy na jó, menjünk, csináljunk egy hasi útrangot. A fő ütőéren kialakult értágulat, nem túl nagy értágulat. Hasi aorta. A hasi aorta. Az érsebész azt mondta, hogy hú, hát ezt meg kell operálni. És akkor én mondtam, hogy szerintem nem. És ebben egyetértettünk ott a sebésszel együtt dolgozó belgyógyásszal is, hogy azért ezt nem eszik ilyen forrón. Ez még 3 évvel korábban volt. És aztán időnként ellenőrizték, hogy ez nő, vagy mennyire nő, és akkor lassan nőtt, és akkor eljött az a pillanat, amikor azt mondta az érsebész, hogy na jó, akkor ezt most meg kell csinálni. És nem voltam itthon, és nem tudtam azt mondani, Hogy nem? ne. És ugye nem egész 4 héttel ezután, a beavatkozás után történt a stroke. És az egy ilyen ősi mondás az orvostudományban, hogyha egy invazív beavatkozás után 6 héten belül ilyen vérrögösödés, szövődmény keletkezik, akkor az a 2 összefügg egymással. Amikor kijött, akkor utána nem pihent, hanem a 6. nap már nem tudom, mentél forgatni, vagy játszani. Szóval itt ilyen sok kicsi dolog. Na de értem a sok kicsi dolgot, de történt vagy nem történt ön vagy önök szerint műhiba? Ezt nem műhibának hívják, Hanem? szövődménynek hívják. Arról viszont nem tehet egy orvos, ugye? Ha jól értem. De mégis volt önökben valami kétség, legalábbis a cikkben te valami olyasmit mondtál, hogy azért nem vagy biztos abban, hogy előáll ez a helyzet, ha ez a beavatkozás nem történik meg korábban. Nem mondok semmit. De te akkor ezt egy kicsit másképp gondolod, ez azt jelenti, ugye? Hát én is azt tartom valószínűnek, hogy ez a 2 dolog összefügg. De ugye akkor annak a hasi érműtétnek az indikációját ők abszolút indikációként értelmezték. Magyarán, azt gondolták, hogy ezt csinálni. muszáj megcsinálni, mert fennáll a veszélye annak, hogy ez az ér megreped, és akkor az is egy akút katasztrófa, egy halálhoz vezető állapot. Te dühös voltál erre az orvosra, aki ezt megcsinálta nálad? Nem. És miért fogalmazott az orvos, ezt szintén egy cikkből tudom utána úgy, aki ezt a bizonyos hasi érbeavatkozást csinálta, hogy 1000-ből egyszer ilyen megtörténik. Tehát mintha ő maga is elismerte volna, ugye? Ezt mondta? Ezt mondta. 1000-ből 1. Azt mondta. Mosolyogtam. Na most hogyan menedzselte Janina Jánost betegként? Szóval vitte neki a róla szóló híreket, egyáltalán foglalkozott azzal, hogy valamelyes szembesítse a külvilág reakciójával, már akkor, amikor úgy épülgetett fölfelé, vagy igyekezett inkább hermetikusan elzárni tőle? Elképesztő szeretet meg aggódás áradt felé,
És azt mindig elmeséltem, hogy ma is már a 152. ilyen szeretett üzenetet olvasom, és az aggódást. Téged foglalkoztatod, hogy mit szól az állapotodhoz, vagy az állapotod változásaihoz a világ, a környezet? Egykedvű lettem, tényleg. Mosolyogtam, igen. Igazam van? Az olyan nagyon furcsa volt, hogy tényleg már így tonnában lehetett mérni a szeretetet, ami így nőtt, és hogy ezt... Szóval én azt hittem, hogy ebből rengeteg erőt lehet meríteni. Azt gondoltam, hogy ez tényleg segít, mint ahogy azt gondolom, hogy biztos, hogy segített. Gőgös voltam nagyon. Gőgös voltál? Mi? Ezt is mondod, de gőgös? Általánosan. Hát ismertelek előtte 30 éven át. Gőgösnek? Ezt a szót, hogy honnan veszed? Nem is láttalak gőgösnek. Ugyanezt mondom neki állandóan, hogy mi az, hogy gőgös? Igen. Micsoda hülyeség? Ez soha életében nem volt gőgös. Igen. Azért ünnepled a második születésedet, vagy egészen másképpen gondolkodsz erről? Hát általánosan elbújok, én szégyellem magam. Más lettem, tényleg, egy idegen. Most milyen állapotban vagy? Jókedvű vagyok. A beszéded mennyire korlátoz? Javul. De úgy kérdezem, hogy mennyire korlátoz a beszédet, hogy amit gondolsz, meg amit ki tudsz mondani, a között van különbség? Belül up to date, kívül Tehát, hogy magyarul ez azt jelenti, hogy a gondolkodás az azért igen. megy, tehát mindent Belül észlelsz, mindent csodálatos, tudsz, mindent megtapasztalsz, kívül de előadni nem tudod. Igen. A fáziámban. De vannak szavak, amiket nem is tudsz kimondani, noha meggondolod őket, csak éppen elakad a dolog? Például kolonoszkópia. Ja. Sikerült! Nem tudom kifejezni magam. Igen. Hosszú mondat. Ez folytonosan javul, és még az idő előreadtával tovább fog javulni? Hogyha ebben a 5-6-7 évben is már volt egy jó adag javulás? Hát az én meggyőződésem az, hogy igen, tehát a mellékelt ábra mutatja, egy szót nem tudott mondani, egyetlen szót. És aztán nagyon sokat énekeltette őt ez a csodálatos Vargas Laci logopédus, meg nyilván a logopédusoknak vannak olyan technikáik, amikkel ezeket a gátlásokat fel tudják oldani, amit ez a stroke okozott. És elképesztő, tényleg elképesztő, hogy egyre javul. És én szerintem ez folyamatos. Fájdalmad van? Van. Várjál. Mindig elrontom. Bal. Igen. Bal. Nem, ugye? ez a jobb, és az a bal. Ez a jobb. Jobb. Ez a fél testem, kuka. A Bal. bal az jó. Utókezelésre még kell járnod? Egyszer egy héten gyógytornász. Hogy mitől fosztott meg a betegség, azt nagyjából tudjuk, de a hétköznapi dolgok is nehezebben mennek? Nehezem. Például tusolok 10 perc. Törőköző 5 perc. Megtanultál türelmesnek lenni önmagaddal? Türelmes lettem. Főzni tudsz továbbra is? Megszoktál? Ritkán. Belefáradtam hagymát szelni, akkor húst vágni. Az egykori szerepek, vagy a korábban kívülről tudott versek teljesen elszálltak? El. Na, de itt az előbb mondtad például, hogy a nép ellenségét játszottál, tehát automatikusan előjött, hogy mit játszottál. Ja. Népellenségét. De a szerepből már nem tud semmit. Nyáron Funyódon béreltem házat. Emlékszel? Uh-huh. Elvittem a szöveget, kinyitottam. Szervusz, Katrine.
Így kezdődött? Semmi? De amikor elvisznek például filmezni, akkor még ha javarészt néma szerep is volt, de azért megszólalsz benne, azt hogyan tanulod meg? Összeültünk a Norviba, Köbli Norbert, úgy hívják. Ő a forgatókönyvíró. Nagyon helyes, rövid mondat, jó. Persze, legyen, akármi. Rövid mondatokat tudsz megtanulni, de az megy. Kis monológ. És például tavaly ősszel a Pálmaszív című új lemezed. Annak a dalait soronként vettétek föl? Nagy nehezen. Majd a beszélgetés végén az egyik dalt erről a lemezről lejátszuk, bár szívem szerint mind a 10 dalt lejátszanám, mert egyik szebb, mint a másik. Köszönöm. De furcsa dolog. Megjelent a Pálmaszív, egy kritika. Furcsa, nem? Ez nem biztos, hogy neked szól. Annyi inger éri az embereket, pontosan, hogy emiatt minden sokkal rövidebb távú lett. Én úgy tapasztalom. Tudom. Tehát ez független tőled. Ez szerintem minden. Megjelenik egy könyv, ami szenzáció, 1-2 napig foglalkoztatja a közvéleményt, és jön a következő impulzus. Furcsa, megöregedtem nagyon. Nem te öregedtél meg, inkább tényleg. A világ. Látom magam. És én miért nem látom, hogy te megöregedtél? Ugyanúgy nézel ki, mint 20 éve. Vagy 20 éve, és már öreg voltál, vagy jól tartod magad. Snob vagyok. Snob? Nagyon. Foglalkoztat még mindig a kinézeted? Fontos, hogy még fiatalnak látszódjál? Szerinted? Hiú? Szerintem annyira, amennyire egészséges. Szóval... Ahogy az életrajz ismertetőből is kiderült, nem egészen egy esztendőnyi különbsége jöttek a világra. Janina 57-ben, János 58 novemberében született. Szüleik játékos kedvét mutatja, hogy ön a meglehetősen ritka Janina nevet kapta, öcsének pedig a János keresztnevet adták. Esetleg van ehhez családi legendájuk is? Én úgy gondolnám, hogy elsőre esetleg a Kulka-szülők fiút gondoltak, és Janinak hívták, de ha már Janina jött, akkor jeljen, hogy mondja Jani. Na, fogalmam sincs, hogy mit vártak, fiút vagy lányt, nem tudom, de azt tudom, hogy egy Szarvas Janina nevű balettáncos nő után kaptam a nevemet. Ilyen vagy úgy. És van egy másik történet, ezt meg a apánk mesélte, hogy ment föl busszal a munkahelyére a Korányiban, amikor már János is megszületett, és ott 2 ember azt beszélt, hogy te képzeld el, egy hülye orvos úgy nevezte a 2 gyerekét, hogy Janina meg János. Azt viszont egymástól függetlenül 2 interjúban is említésre méltónak tartották, gyerekkoruknak azt a mozzanatát megemlíteni, hogy édesanyjuk tüdőfertőzése miatt, ha jól emlékszem, életük legelső évét mindketten a legendás gyerekorvos Pikler Emmi némileg poroszos ridegségű, a leírás szerint intézményében a legendás Piklerájban töltötték, tehát a családtól elszakadva mindketten 1-1 évig. Egyikünk se volt ott 1 évig, egy teljes évig. 10 hónap. 10 hónap. Én meg azt hiszem 7. Mindkettejük személyiségfejlődésére vonatkozó konzekvenciákat is levontak ebben az interjúban a történtekből. Mely karaktervonásaikat tulajdonítják ennek a speciális indulásnak? Tehát, hogy el voltak szakadva a szülőktől mindjárt az első pár hónapban. Magunkban a szeretetvágyat ismerem fel, és a megfelelési kényszert, hogy nem a szüleinkkel ilyen szokásos környezetben töltöttük az első hónapjainkat, hanem egy olyan helyen, ahol valóban a poroszos szigor, amit persze idézőjelbe kell tenni, mert ez egy elmélet volt, és meg volt az oka, hogy miért úgy foglalkoztak a kisbabákkal, ahogy a fizikai biztonságot adták, és nem lehetett semmit megölelni, meg semmilyen, tehát olyan fajta kötődést nem engedtek létrejönni, ami az embernek a szülőjével kell, hogy létrejöjjön, és ennek az volt az oka, vagy az a magyarázata, hogy ne kötődjön a Rózsika nővérhez a kisbaba, hanem majd az any, mert akkor az fáj, amikor őtől el kell válni, hanem kötődjön majd ahhoz, az igazi szülőjéhez, vagy aki fölneveli. Az igazi szülőjéhez, vagy aki fölneveli, igen. Későbbi életükben ennek bármiféle következményét látták? Tehát ez a szeretet hiányosság, amit említett, ez például jellemző volt mindkettejükre ebből a 7 hónapból vagy 10 hónapból adódóan? 2 éves volt, lejöttünk Szegedre,
Ez ösztönös, gondoltam. Ki ez? Ezt mostanában kezdted el mondani, ez is nagyon érdekes egyébként. 2 éves volt. Nem ismerem. Hogy nagyon sokat gondolkozik ezeken a régi gyerekkori dolgokon, és különösen ezen az induláson, és mostanában mondja ezt mindig, hogy én őt akkor láttam, amikor 2 éves voltam, hogy akkor láttam először. Ja, mert a Piklerájban váltották egymást, tehát előbb volt ön, majd utána jött be János, így, amikor ön már kikerült. Igen. Én nekem, amióta az eszemet tudom, azóta van testvérem. Tehát nekem nincs ilyen, hogy nekem nincs testvérem. Az közbevetőleg, hadd kérdezzem meg, hogy miért kerülnek le budapesti születésük ellenére Szegedre? Azért, mert a apánkat meghívták a Szegedi Sebészeti Klinikára. A Petri Gábor, aki egy nagyon nagy nevű, nagy formátumú sebész volt, egy nagy tanár Szegeden, és ő akart egy ilyen európai klinikát létrehozni, és hiányzott a mellkassebészet, a tüdősebészet. És akkor a apánk már a koreai háború megjárt. Pontosan, ezt akartam mondani. Jó nevű sebész volt. Koreai háborút is megjárta? De hogy került oda? Ott ugye a hegyi Korányiban fönn, amit ma Országos Korányi Pulmonológia Intézetnek hívnak, ott dolgozott, és akkor egyszer csak jött egy telefon a minisztériumból, hogy Kulka elvtárs, magával terveink vannak a minisztériumban. És akkor erre a mi édesapánk azt találta mondani, hogy akkor inkább a koreai háború. És 1 hét múlva csöngött a telefon, és azt mondták, halljuk, Kulka elvtárs önként jelentkezett Koreába. Annyira nem akarta a minisztériumi íróasztalnál ülni, mert a műtőasztalnál szeretett dolgozni, hogy ezt mondta így, kiszakadt belőle, hogy hát akkor inkább a koreai háború. Mennyi időt töltött ott? 1,5 évet összesen. Visszatérve a Piklerájra, itt olvasom, hogy, meg ahogy el is mondta, hogy kevés szeretetet kaptak. Te például ezért nem is szólaltál meg 3 éves korodig? Egyfolytában sírtam. Ebből adódott az is például, hogy intézetben kezdtétek az életeteket, hogy édesanyátokat nem anyának vagy anyunak, hanem Eszternek szólítottátok? Szerintem ez inkább ilyen vagánykodás volt, mint bármilyen mély gyökerű választás vagy döntés. Amíg kicsik voltunk, addig mami volt. És amikor így kezdtünk kamaszodni, és már ilyen nagyon menők akartunk lenni, akkor elkezdtük eszterezni, és egyébként meg úgy nézett ki, mintha a testvérünk lenne. Tehát egy ilyen gyönyörű, fiatal nő volt még akkor is, amikor mi már ilyen 10 sok évesek voltunk. De azt mégsem tudom eldönteni, hogy ha a szeretethiányból indul az életük, visszakerülnek a családi közegbe, megtörtént a közeledés, vagy teljes életükben volt valami fal, ami a szüleiktől, de legfőképpen az édesanyjuktól elválasztotta önöket, mert a cikkekből valami ilyesmi dereng nekem. Én ezt így soha nem fogalmaztam meg. Tehát én így, hogy a szeretet hiány okozott valamiféle zavart a szüleinkkel való kapcsolatban. Szóval én mindig azt gondoltam, hogy mind a ketten élik a fölnőtt életüket, mi meg éljük a gyerek életünket, és semmi furcsát nem találtam benne. Soha nem reklamálták meg ezt az első pár hónapot vagy évet? Te ezt mesélted, hogy te próbáltál erről beszélni az Eszterrel. És? Sírta az Eszter. Tuberkulózisa volt. Igen, hát akkor az még ráadásul... Szóval már gyógyultnak volt nyilvánítva, csak ezt tanácsolták, hogy ez egy akkora megterhelés, egy kisgyerek, meg a szoptatás, hogy ezt nem ajánlják, hogy nehogy kiújuljon. Szégyelte magát az Eszter nagyon-nagyon. Hát nyilván ő is egyszer csak rájött, hogy ez akkor egy jó ötletnek látszott, és aztán később kiderült, hogy azért ez nem egészen így van, ahogy akkoriban hitték. Szóval, hogy egyszerűen ez egy ilyen, evidens megoldás teljesen volt. Evidens megoldás volt. Milyen érdekes, hogy az édesapjuk szaktekinti ebben a szakmában, tehát mondjuk a tüdőgyógyászatban, az édesanyjuk meg tüdőbetegként éli
Vagy ők így is kerültek össze? Apánk is TBC-s volt. Tényleg? És így kerültek össze, igen, egész konkrétan az anyánkat abban a szanatóriumban gyógyították, ahol az apánk már akkor tüdősebész volt. Így jöttek össze? Mondom, az anyánk egy ilyen elképesztően gyönyörű nő volt, és 17 évesen lett TBC-s, és nagyon hamar híre ment az egész Korányiba, hogy itt egy gyönyörű nő van, egy gyönyörű lány van itt a, nem tudom, a J épületben, vagy akkor nem tudom. Kulka professzor is bevetette magát? Akkor még tanársegéd volt, és elment megnézni. Tényleg? Így kezdődött? De szép történet. Igen, nagyon-nagyon helyes történet. Édesapjuk ugye Kulka Frigyes, a legendás mellkassebész, tüdőgyógyász, intézményvezető, oktató professzor, hallatlanul közkedvelt ember volt Szegeden is a korabeli cikkek szerint, de Budapesten is. Vele milyen volt a viszonyotok? Nagyon szerettem az aput, nagyon imádtam, felnéztem, és bocsánat, nagyon szomorú volt az apu. Nem olyan egyfelől vidám volt, társaság, központja, vada. Elköszönt, sziasztok. És ez miből adódott? Nagyon nehéz élete volt. Tehát ő 18 évesen elvesztette az egész családját, nem tudom, Buchenwald, Auschwitz, ő meg munkaszolgálatos volt. Megszökött. És amikor hazagyalogolt Ipolyságra, akkor semmilyen nem volt. Széttörték a házát, vagy a házukat. Tehát ő a nulláról indult. Én mindig azt éreztem, hogy ez az a szomorúság, amit mind a ketten éreztünk. De közben meg tényleg csodálatos volt ez, hogy elképesztő humora volt, elképesztően sziporkázó, okos, művelt, társasági ember. Tehát tényleg tehát akárhol megjelent, mindenki ráfigyelt, ő szórakoztatott mindenkit, de csodálatos volt. De nekünk soha nem mesélt erről a szörnyű traumáról, amit ő átélt. Egyszer. Mondat. Igen. 14 éves voltam. Szegeden voltunk. Suki Béla, a történelem tanár, annyira okos volt. Egy óra sétálunk a zsinagógába. Suki Béla mondta, rajzoljátok le a... Döbbenetes volt. Hazamentem, rajzoltam, 13 000 ember elhurcolták, és megjött az apu. Apu, mi történt? Zsinagóga, Suki Béla mondta, hogy Auschwitz. Hallgatott az apu. Na jó, egy fél óra. Janina, te üljetek le. Fél óra, jó? 3 voltunk, elmondta. Azután, hogy ez a Suki Béla nevű csodálatos történelemtanár elvitte az osztályt a szegedi zsinagógába, akkor, és ott nyilván elmesélte a szegedi zsidóság történetét, és akkor délután, amikor az apu hazajött a klinikáról, vagy este, akkor ezt te megkérdezted tőle, hogy ez mi, hogy erről te életedben nem hallottál, és hogy akkor ez mi. És akkor leültetett minket. Volt egy nagy fotel, és úgy emlékszem, hogy ketten ültünk az egy fotelba, vagy ketten ültünk, és akkor elmesélte, hogy a szüleit, a nagyszüleit, a szüleit, hogy vitték el, és hogy nem tudja, hogy tehát nem lehet tudni a körülményekről, vagy csak ilyen mendemondákat, hogy már az úton odafelé.
addig nem is tudtak semmit családjuk múltjáról? Semmit. És nagyon, ezzel is annyit gondolkozom, hogy ugye minden gyereknek van legalább 4 nagyszülője, nekünk meg egy nagymamánk volt, mert a anyánk édesanyja. És hogy vagy nem kérdeztük meg, hogy nekünk miért nincs több nagyszülős. Hány évesek voltak ekkor? Amikor ez kiderült? 14. Ő 14, én 15. Nem is tudta. Szörnyű. És igen. Nagy sokként ért téged? Nagy sok volt. Nem is tudtam. Ez onnantól kezdve például foglalkoztatott? Állandóan. Erre 2 megoldást választottak az emberek, legalábbis a túlélők, ahogy én megtapasztaltam. Ez az egyik, aki eltemeti magában, és soha nem beszél róla, és a másik, aki meg csak erről beszél. Egy ilyen szörnyű traumát eltemetni, azért annak vannak következményei. És én azt gondolom, hogy az, amit mi otthon láttunk belőle, az ez. Korán halt meg, nagyon. Apátok? Hány éves volt? 63 és fél. Tulajdonképpen az édesapjuk iránti tiszteletből választotta ön ugyancsak az orvosi pályát? Én mindenféle akartam lenni építész, matematikus, de valahogy volt bennem egy ilyen nagy vonzódás a humán dolgok iránt. És Hát akkor... annyira, hogy színjátszókörben játszott. Sőt, már 4 évesen Igen. a Csongor és Tündét adtátok elő? Igen. Na, ezt magyarázzátok meg, hogy van az, hogy egy, nem tudom, 4 éves gyerek a Csongor és Tündét jó eséllyel nem is olvassa, de ti már játszottátok? Hogy miért pont a Csongor és Tündét? Hát Nem tudom. nekem meg teljesen ez van meg, hogy hasalunk a földön, és a Kékszakálú hercegvárát olvassuk. Jézus Isten! Kicsi, még a Csongor és Tünde előtt. Koraérett gyerekek voltak? Nagyon hamar megtanultunk olvasni, és az olyan természetes volt. Tehát valahogy így alakult, hogy addig gondolkoztam, amíg oda nem jutottam, hogy a reál tudományok és a humán tudományok azok az orvostudományban fonódnak össze. Mit szólt a pályaválasztásához az édesapja? Nagyon örült, nagyon. Sokat beszélgettünk akkoriban így a szakmáról, vagy így a bőbetegei, én mit láttam, és akkor így rájött, hogy ez tényleg egy nagyon szép szakma. Már ugye a patológia. Mivel foglalkozik a patológus? A patológus az sok mindennel foglalkozik, a betegségek szövettani diagnosztikája, és itt kapcsolódik a gyógyításhoz, vagy a klinikumhoz. Ön állapítja meg, hogy leegyszerűsítsen, vagy lefordítsen mondjuk egy rákos beteg szövetét megvizsgálva, hogy az egy betegség, vagy nem. Hát igen, és nem csak idáig kell eljutni, hogy betegség vagy nem, hanem ma már ott tartunk, hogy mi vizsgáljuk meg azt, hogy milyen gyógyszer lesz hatékony arra a bizonyos egyedi daganatos betegségre. Ugyan a háttérben vagyunk, de hogy elképesztő segítséget tudunk adni a tudásunkkal, meg a technikáinkkal, a módszereinkkel a gyógyításhoz. A Kulka vezetéknév például mennyire segítette, vagy adott esetben hátráltatta az előmenetelt a pályán? Én az apám lánya, meg az öcsém nővére, tehát első tehát Kulka Ernős nővére, vagy a Kulka Frigyes lánya? Igen, de számomra az, hogy engem így hívnak, az annyit jelentett, hogy nem mehettem el úgy egy órára, vagy egy vizsgára, hogy ne maximálisan legyek fölkészült. És hogy ne kelljen egy pillanatig se soha azt éreznem, hogy most azért hogy engednek át, vagy azért adnak jó jegyet, mert így hívnak. De az biztos, hogyha van az ember előtt egy ilyen csodálatos példa, vagy mondhatnám példakép, akkor van hova igazodni. És igen, biztos, hogy ez benne van, hogy az ember
próbál méltó lenni. Ami summa cum laude azért mindent bizonyít. Ha az ember úgy végez, akkor nem annyira a tisztelet, hanem inkább a tudás van díjazva. Valahol azt olvastam, hogy utóbb készült apjukról egy ráadásul nagyon jó mellszobor, amit az általa vezetett intézetekben, elő Budapesten, majd Szegeden állítottak föl, aztán utóbb mindkét helyen, itt egy pincéből, ott meg egy hulladék lerakóból kellett kimenteni. Ezt csak azért hozom szóba, mert azt akarom megkérdezni, hogy látnak-e ebben a történetben, akár a saját maguk szakmájára és az abban betöltött szerepükre vonatkozólag egy tanulságot? Biztos, hogy azzal is összefügg, hogy ugye az OTKIT, vagy aztán már orvostovábbképző egyetemnek hívták, azt nem sokkal a halála után azt be is zárták. Szóval az megszűnt az intézmény, és akkor ott az udvaron álltak, az udvaron voltak ezek a mellszobrok, és aztán lekerült Szegedre, ott azt nem értem, hogy ott mi történt, de szerencsére én ezekről nem tudtam. Én is ugyanonnan tudom. Az újságban? Na ráadásul. Igen, de most meg ott van az egyetemnek, a Szegedi Egyetem új épületében, egy csodálatos aulában, a főhelyen ott van a szobra, el van nevezve róla egy tanterem, és ilyen szempontból a szerencsések közé tartozik, mert rá tényleg nagyon sokan emlékeznek, és úgy gondolom, hogy hogy az ő neve, meg az fennmarad. De valóban ma inkább ez van, azt hiszem, hogy az ember addig van, amíg produkál, amíg jelen időben van, és aztán elfelejtik. Itt akkor most kicsit felfüggesztjük a beszélgetést, de csak pár másodpercre, addig beiktatjuk támogatóinkat, aztán már folytatjuk is a beszélgetést a Kulka testvérekkel. Új Nissan Juke Hybrid. Próbáld ki! Care Design. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona. Care24.hu. Folytatjuk Kulka Janinával és testvérével, Kulka Jánossal. János, te voltaképpen hogy lettél színész? Evidens módon erre a pályára, tehát színészetre készültél? Gyerekszínész voltam Szegeden. Gyerekszínész hány évesen? 8. Hol Harmadik választottak ki? Richárd. Szegedi Színház. De hogy került rád a sor? Tehát miért éppen téged választottak? Lendvai Ferenc igazgató volt, és akkor művészeti titkár volt az Eszter. Ja, az anyátok. Titkár volt. És valaki mondta, Átellemben laktunk. Közel van. Persze. De volt például hozzá tehetséged, akkor 8 éves? Nem. Az mindegy volt? Szorgalmas volt. ez nem igaz, mert nagyon nagy sikert arattál már akkor is. Tényleg? Igen. Volt a harmadik Richárd volt, és az édesfiaim. Nem? És az első felvonás végén megöltek, úgyhogy hazajöhettél. Pagonyi Nándor volt a harmadik Richárd. Annyira jó színész, annyira. Magadról egyszer azt mondtad, hogy még mindig hitetlenkedve mosolyogsz, amikor szemed elé kerül a Kossuth-díjad, mert azokra az egy-két színész generációval korábbi színész óriásokra gondolsz, akik ugyancsak ebben az elismerésben részesültek, és akiket még láthattál is. Ugyanakkor máshol ilyen némi daccal azt is szoktad mondogatni, hogy jó színész voltam. De te úgy érzed, hogy a sikerek évtizedeiben szóval hiányzott belőled valami, amit az elődeidben csodáltál? Mi volt az, ami belőled szerinted színészként hiányzott? Kényszeres voltam. Megfelelés. Attól még lehet jó színész az ember, nem? Nem is tudom. De ha most értékeled manapság a te színészi pályafutásodat, karrieredet, büszke vagy önmagadra? Nem? Tényleg. Én nagyon büszke vagyok rá, és szerintem te is nagyon büszke lehetsz magadra. Könnyedén dolgoztál színészként, vagy inkább görcsösen? Könnyeden. Könnyedén is tanultál szövegeket? Könnyeden, persze. Igen?
ilyen fénykép agyam van. Manapság például hiányzik a foglalkozásod, vagy már nem is gondolsz rá? Nincs. Nincs olyan, hogy fölmennél, játszanál, ilyen vágy, ez teljesen eltűnt belőled? Elfáradtam tényleg. János öccsét, hogy szólítják egyébként egymást úgy egymás között? Én Jankónak hívom, vagy Pipi, vagy Pipi. Pipi. Jankó vagy Pipi? Igen. Egyik jobban illik rád, mint Ugye? a másik. Szóval Jankó minden előadását ön megnézte menet közben? Amit tudtam, azt megnéztem mindet persze. Az édesapjuk hogy tekintett az ő pályaválasztására? Tehát, hogy ugye oké, rendben van, 8 évesen te már Szegeden játszottál, de abból nem következett, hogy mindenképpen színész lesz belőled. Véletlen volt. 17 éves voltam, Pollák Tücsi, a barátnőm, mondta, te figyelj, mondanék valamit. Ketten felvételezünk a színművészeti főiskola. Jó. Apádnak mondtad? Igen, És mit igen. szólt hozzá? Megjött az apu, gyere, mondanék valamit. 2 lap, fölvételezek a színművészeti főiskolán. Nem mondod. Képzeld el, ezt írták, beírjam a szocialista hazáért. Ja, hogy édesapádnak voltak ilyen magas kitüntetései. Hallgatott. Mit csináljak? Nekem mindegy. Kiment, beírtam. Fölvettek. Ez is egy teljes félreértelmezése Mindegy. a dolgoknak, mert most azt mondja, hogy őt azért vették föl, mert az apánknak voltak ezek a kitüntetései, de hát... Beírtam. De hát ez, ez a színművészetére nem színművészeti... vettek föl. Bölcsészkarra, nem tudom én, természettudományi karra fölvettek, kötelező. 11. voltam az OKTV-n. Miben? Angol. Milyen tantárgyban? Angolból? Tényleg? Aha. Hadd kérdezzelek a barátok meg a különböző kollégák elmaradásáról, mert ezt minden interjúban megemlíted. Soha nem hívnak föl téged? Ez azt jelenti? Ritkán. Zavarban vannak, érted? Szia, hogy vagy? Jól. De valószínűleg ez van, nem? Hogy nem felejtettek el, csak esetleg zavarban vannak Igen. attól, hogy hogyan is kell kezelni egy ilyen Pontosan. állapotot, mint amilyenben te vagy. Pontosan. Ugye? Kicsit fáj, de jó. Most hadd kérdezzelek egy kicsit Lang Györgyiről, aki ugye élethosszig tartó barátod volt, szinte diákkorotok óta ismertétek egymást, már Szegedről is? A legjobb barátnőd volt? Tiszt is volt. Nem, viccelek. Jó ember volt nagyon. Tényleg. Nagyon Jó váratlanul ember. ért a halála? Hát elég váratlanul. Egyszer mondta nekem, Jancsikám, elfáradtam. Te minden délután átmentél hozzá beszélgetni? Körülbelül fél óra, 1 óra. És akkor miről esett szó? Múltatokról? Nevettünk. Sokat nevettetek? Sztrókos lettem, ösztönösen egy ilyen összekattanás. A 2 beteg ember? Azt mondod ezzel? Miből áll egy napot tényleg? Felkelek, enni adok a Bercinek, úgy hívják a kutyát. Kutyát. Kiengedem, kávét főzök. Nagyon éhes vagyok. Lefeküdtem a diványon, telefon, Délután? vásárolok. Beszélünk telefonon minden nap, és akkor néha nem bírom ki, és megkérdezem, hogy telt a nap, vagy mit csinált, és jaj, rengeteg dolgom volt, forgattam, szinkronizáltam, próbáltam. Valamikor azt mondtad, hogy elkezdtél festeni is, és jól is ment. Abba hagytam. Miért? Nem tudom. Egy fél éve. Unalmas én. Jó képeket csináltál? Nem. Nagyon-nagyon érdekeseket. Volt
közte 2, az így nagyon a szemem előtt van, vagy most is így látom magam előtt, az 2 elképesztően gyönyörű kép. Zsidó kórház, ott van, 10 kép. Nekik adtad? Mi az, amit szívesen csinálnál napi szinten? Nem lenne neked kedved rendezni színházban? Hát hiszen az a te természetes közeged. De miért nem próbálod ki? Nem akarom. Fordítva. Rendező, gyere. Ja, hogy játszanál Persze, esetleg persze. valami olyat, ami kifejezetten rád van írva? Tehát olyat még csinálnál? Nem is tudom. Jársz még színházba? Nem. Nem is nézel semmit? Nem. Meguntam a színházat. Nem is nagyon mutatkozol nyilvánosan? Szégyellem magam. Miért? Nem tudom. Hát semmi olyan bajod nincs, amiért szégyelled. Bicegek, néznek. Jó otthon. Az a biztonság? Azt miért mantrázod rendszeresen, hogy ami történt, azt megérdemeltem? Azt gondoltam. De hát mindig jó ember voltál. Janina, ne hallgass. Kölykös voltam nagy. Ja, megint jön a Na mindegy. Ha ezt el Mint az lehetne Eszter. érni, hogy ezt ne gondolja magáról, hogy gőgös, hogy ne mondja azt, hogy szégyelli magát, mert nincs miért szégyelni magát. Hogy De valószínűleg ez a betegség de maradványa, persze, nem? de Ez nem a ezt is, de természetes még állapotból következik. Persze. Tehát még azt, hogy szégyelli magát, azt még mondjuk a hiúságával meg tudom indokolni, de akkor is meg kéne érteni azt, hogy nincs mit szégyelni. És hogyan képzeled a további életedet? Például úszni fogunk járni péntekenként, Vettem bérletet. és szombatonként meg teniszezni fogunk. Szuper. Majd gondolkozom. Hát akkor köszönöm mindkettejüknek, hogy rám szánták ezt a hosszú időt. A kis hitűségedet leszámítva minden a legnagyobb rendben van. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. És akkor most jöjjön a beszélgetés elején beharangozott dal, a tavaly ősszel megjelent Pálmaszív című lemezről, A fa nőtt a házad elé. Kulka János énekel. Szerelem, jó idők, nagy esők, a film lassan kifut. Úgy merülök, mint a kő, mely mély vízbe húz. Szűktelen már ez a test, a kapuőr mindjárt kitől. Nagy a láz, gyere csend, mielőbb. Egy lélegzetben indulok el, nem viszlek magammal, sírja fáj. A léghajó messzire száll, ég leszek mától már. Héten át visz a szél, velem már nincs semmi új. Útra valóm csak a hő, 8 gramm a súly. Nincs nevem itt, se nemem, egységes színkód a kék. Aki jön, odadón beleég. Egy
Visszatérek esővízként, földbe csorgok, nézd. Fa nőtt a házad elé, minden nap ülj mellé. De szép dal volt. Ha önök továbbra is azt szeretnék, hogy ilyen és ehhez hasonló beszélgetések legyenek láthatók a mi YouTube és Facebook csatornánkon, kérjük lehetőségükhöz mérten járuljanak hozzá podcast készítésünkhöz. Erre többféle lehetőség is kínálkozik, lehet például a képernyőnk alatt kissé jobbra található köszönet gombra kattintani, vagy szintén a képernyőnk alatt a tartalomleírás követően részletesen tájékozódhatnak, hogy ez ügyben még mit tehetnek, de rendelkezésre áll a patreon.com is, ahol egyszer kell meghatározni a támogatásuk mértékét, és hónapról hónapra a rendszer gondoskodik a folytatásról. Ezt a lehetőséget az interneten, tehát a patreon.com/Friderikus Podcast oldallal hívhatják elő. Támogatásukat akárhol is teszik meg, ezúton is köszönjük. Aki nem tudja támogatni a műsorkészítést, mert nincs rá fedezete, kérem, ő legalább feliratkozással fejezze ki elkötelezettségét irántunk. Feliratkozni a YouTube-on a képernyőnk alatt kissé balra található feliratkozás gombra, és a mellette található kis csengő ikonra kattintva lehet. A Facebookon pedig a feliratkozás a követem gomb megnyomásával történhet. És amit elmondtam a mai podcast elején, most megismétlem, még 2 napig, azaz szombat estig lehet küldeni kérdéseket podcastünk készítésével kapcsolatban, mert olyan rendhagyó műsor tervezünk, amelyben én válaszolok az önök beküldött kérdéseire, mindazokra, amelyekre tudok vagy akarok. Címünk, ahová a kérdéseket el lehet juttatni, studio@friderikus.hu. De még mindig nem köszönök el, mert mondanék valamit azt követően is, hogy támogatóink most pár másodpercben bejelentkeznek. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. Most, hogy a 2 ünnep, karácsony és új év között vélhetőleg önök javarészt pihenéssel töltik idejüket, engedjék meg, hogy figyelmükbe ajánljam archívumunk immáron 241 riportját, szórakoztató műsorát, komoly beszélgetéseit, amelyek közül minden bizonnyal bőven találnak kedvükre valót. Például a tudományos témák közül ajánlom figyelmükbe a Barabási Albert László hálózatkutatóval 2015-ben készült beszélgetésemet, nagyon érdekes volt, vagy a robotsebészetről szóló interjút, amelyben Heidegger Tamás orvosbiológiai mérnököt faggattam. De 2013-ban sok mindent megbeszéltünk, például a kutyák természetéről és szokásairól Csányi Vilmos etológussal is, hogy a már sokszorosan figyelmükbe ajánlott Lukács Béla elméleti fizikus mellett sem menjek el szó nélkül, akivel legalább 6-8, de lehet, hogy még több tudományos témáról folytatott beszélgetésem is fenn van a YouTube oldalunk archívumában.
Ha pedig lírai riportfilmekre vágynak, az én mozimat ajánlom a figyelmükbe, például Júlia történetét Dublinból, a kettős identitásról, annak idején, ha jól emlékszem, ez volt az első filmem az én mozim sorozatban valamikor, talán 1991-ben, vagy a Balázs és a lovak szerelmetes kapcsolatáról szóló 2000-ben készült filmemet, de szerintem lebilincselő a kalandos életű Dobnik János, másképpen Maffia története is, amiről a riportfilm 1993-ban készült. Az én mozim filmek közül 15-18 biztosan fent van a csatornánkon, és mind megtekinthető. De ha azt szeretnék, az egykori Friderikus Showból is bőven tudok ajánlani, például a legendás francia színész óriásokkal, Alain Delonnal és Jean-Paul Belmondóval 1997-ben készült beszélgetésemet, vagy a szinte minden idegen nyelven elboldoguló két nyelvzseni, Lomb Kató és Gál Otto 1996-os találkozását, valamint Nagy Feró és Csepregi Éva ominózus párbaját, de akár Kóbor János szemét is visszaidézhetik egy 1993-ban készült beszélgetésünkből, hogy Stevie Starról, a bármit elnyelő illúzionistáról már ne is beszéljek. Mindezek mellett, és ezeket már a komoly műfajok kategóriájából ajánlom, például Medgyessy Péter miniszterelnöki lemondásának komplett történetét is megismerhetik, vagy visszaidézhetik. Aztán 2006-ban legalább 7 részben foglalkoztunk Gyurcsány Ferenc összödi beszédének elemzésével is, gazdasági, politikai szakértőket, köztiszteletben álló személyiségeket is megkérdeztünk magáról a beszédről és annak következményeiről. Mind a 7 rész már fent van és megnézhető, megtalálható az archívumunkban. És hadd emeljem ki a nagyszerű, fantasztikus tudású magyar gondolkodó Popper Péternek a hétköznapi fasizmusról szóló fejtegetését is, amit 2007-ben osztott meg velem. Szóval meg annyi riportot, műsort vagy műsorrészletet kínálok önöknek erre a lazább, nyugalmasabb időszakra. Végezetül boldog új évet kívánok mindannyiunknak, ha itt, hát itt, ha határokon túl, akkor ott folytatjuk magunkat 2024-ben is.